I write letters at home. Leveleket írok otthon. I write letters at home. Leveleket írok otthon. You write letters at home. Leveleket írsz otthon. You write letters at home. Leveleket írsz otthon. He writes letters at home. Leveleket ír otthon. He writes letters at home. Leveleket ír otthon. She writes letters at home. Leveleket ír otthon. She writes letters at home. Leveleket ír otthon. It writes letters at home. Leveleket ír otthon. It writes letters at home. Leveleket ír otthon. We write letters at home. Levelet írunk otthon. We write letters at home. Levelet írunk otthon. You write letters at home. Leveleket írtok otthon. You write letters at home. Leveleket írtok otthon. They write letters at home. Leveleket írnak otthon. They write letters at home. Leveleket írnak otthon. Anna writes letters at home. Anna leveleket ír otthon. Anna writes letters at home. Anna leveleket ír otthon. The man writes letters at home. A férfi leveleket ír otthon. The man writes letters at home. A férfi leveleket ír otthon. The women write letters at home. A nők leveleket írnak otthon. The women write letters at home. A nők leveleket írnak otthon. Leveleket írok otthon. Leveleket írsz otthon. Leveleket ír otthon. Leveleket ír otthon. Leveleket ír otthon. Levelet írunk otthon. Leveleket írtok otthon. Leveleket írnak otthon. Anna leveleket ír otthon. A férfi leveleket ír otthon. A nők leveleket írnak otthon.